Most arról szeretnék pár gondolatot megosztani, hogy miért van szerepe az edzés végén a nyújtásnak. Tudom, hogy van ez a vonulat, ami szerint felesleges a nyújtás, mert mindenféle PubMed-en publikált meta-analízisekbe kapaszkodva azt állítják egyesek, hogy semmilyen kimutatható tudományos hatása nincsen, ezért teljesen felesleges, de véleményem szerint ez nem jó gondolkodás, főleg egy szakember részéről. Hogyha először így elméleti síkon közelítem meg a témát, akkor van a tudománynak egy nagyon-nagyon fontos tézise, ami azt mondja, hogy a bizonyíték hiánya nem egyenlő hatékonyság hiányával. Gondoljunk csak arra, hogy, és hogyha most a nyújtással összekapcsolom, hogyha teljesen hatástalan lenne az emberi testre, és semmi jelentősége nem lenne, akkor például miért létezne több ezer éve a jóga? Maga az a hivatkozott metaanalízis, amit sokszor láttam már, sem azt mondja ki egyébként, hogy teljesen felesleges a nyújtás, hanem azt mondja ki, hogy azzal az korcsoporttal, azokkal a módszerekkel, akiket és ahogy vizsgálták, azzal nem lehetett megállapítani jelentős változást az izom hosszára, az erő fejlődésére, meg a regeneráció felgyorsulására tekintettel, de maga a tanulmány is kiemeli, hogy vannak korlátai. Első számú korlát az, hogy összes elvégzett teszt az fiatal élsportolókon történt, tehát nem tudjuk, hogy középkorú, kevésbé aktív sportolók számára milyen hatással van. Kiemeli azt is, hogy eltérő nyújtó protokollokat használtak, ezek csak nagyon rövid ideig tartottak, és csak néhány gyakorlatból álltak, tehát nem is lehet exakt módon összehasonlítani a különböző tanulmányokat, mert mindenhol más metodikát használtak, valahol statikus nyújtást, valahol dinamikus nyújtást, valahol SMR hengert. Egy szóval az edzés utáni nyújtásnak akkor is van szerepe és jelentősége, hogyha egyébként találunk az interneten olyan metaanalízisokat, amik nem tudnak szignifikáns változást kimutatni, mert hogy nem szabad elfelejteni, hogy az edzésed részévé tett nyújtás az nem egyik napról a másikra fog érvényesülni, hanem egy egész életpálya során. Tehát azt viszont meg nem vizsgálta még, hogy azok, akik fiatalkoruk óta egész időskorukig rendszeresen elvégzik a nyújtásokat, ebben lesz más időskorukra mozgató rendszerük, mint azoknak, akik ezt nem végezték el. És amíg mondjuk ilyen tanulmány nincsen, addig nem lehet azt mondani, hogy teljesen felesleges. Ezen a filozófiai értelmezésen túllépve, hogyha gyakorlati szempontból is górcső alá vesszük a nyújtást, akkor nézzük meg azt, hogy miért van mégis szerepe az edzésmunkában. Nekem az a meggyőződésem, hogy a bemelegítés és a levezetés az edzések elválaszthatatlan része. Akkor is, hogyha futásról beszélünk. Nyújtással vagy ehhez hasonló relaxációs technikával kell befejezni. El is mondom, hogy miért. Az előző videóban beszéltem már a miofasciális rendszerről, és ugye ott említést tettem arról, hogy a rendszerben terhelés hatására feszültségek keletkeznek, és elváltozás következik a miofasciális rendszerben, ami következtében merevé válik. Egy oldalon túlterhelünk izmokat, mondjuk futásnál a lábunkat, és ilyenkor ugye az izom működés során keletkezett salakanyagok, ugye a kötőszövetű rétegek között halmozódnak fel, és okoznak egy ilyen feszítő hatást. Ez a jelenség az, amit köznyelvben leggyakrabban, persze nyilván lehet más oka is, izommerevségnek hívunk le. Tehát amikor azt mondjuk, hogy olyan merevek lettek az izmaim. Tulajdonképpen az esetek nagy részében erről van szó. Tehát hogyha ez az edzés hatására történik, már pedig megtörténhet, akkor a levezetés szerepe az, hogy ezeket a feszültségeket oldani tudjuk. Erre egyébként kiváló módszer, és ez tudományosan igazolt módszer, hogyha nem statikus nyújtással, hanem resistance stretchinggel, tehát ellenállásos nyújtással végzünk gyakorlatokat, ugyanis az ellenállásos nyújtás az mindig olyan, hogy van az izomban egy enyhe feszülés, és a enyhén feszült izmokat nyújtjuk, pont olyan, mint a nyújtózkodás. Amikor reggel kikelsz az ágyból, érzed azt, hogy ösztönösen megfeszülnek az izmaid, és belenyújtózol. Ez egy ellenállásos nyújtás, ez teljesen természetes és ösztönös folyamat. Egy ilyen idegrendszerre gyakorolt hatása is van. Az edzés végén nyújtás új parancsot ad az idegrendszernek arra, hogy nyugodjon le. Egy másik ugyanilyen hatékony módszer az SMR hengernek a használata,
ami szintén segíti a regenerációt, mégpedig úgy, hogy kipréseli a vért a szövetekből, és ahogy átgördülsz rajta, a szövetekbe visszatóduló vér kimossa a salakanyagokat, illetve maga ez a sodró mozgás, ez segíti visszarendezni ezt a kötőszöveti elmozgást. Ezzel gyakorlatilag az idegrendszeredet nyugtatod le, és ezt igenis meg kell tenni edzés után.